Sziasztok! Hamarosan megjelenik a Colors of Love magyar verziója, a Szeretet színei, de a szöveg nem tükörfordítással készült, ezt ezúton is köszönjük Szabó Lezlinek a nagyszerű, fantasztikus szövegét. Az alábbi linken el tudjátok magatoknak menteni a dalt, így azonnal értesítést fogtok kapni, amikor a Spotify-on megjelenik. És végezetül Tina Turner-től hoztam pár sort, hogyha megengeditek. Amikor a félelem miatt rossz döntéseket hozol, akár tudatosan, akár tudat alatt, eljutsz oda, hogy pontosan azt vonzod be, amit megpróbálsz elkerülni. Ez az oka annak, hogy létfontosságú kontrollálni az elmédet, és lehetővé tenni, hogy a döntéseid egy olyan helyről fakadjanak, amelynek alapja a boldogságod, nem pedig a félelmed alkotja. A holnap olyan világ, ami erre mi festjük át. Használjuk a szeretet színeit.